6 lába van, és mégsem botlik meg. Mi az? Hát a hangya. Mi mindenütt ott vagyunk, mindent látunk, hallunk, épp ezért mindent tudunk a természetről. Az embert is behatóan tanulmányoznánk, de sajnos az ilyesmit a kétlábúak nehezen tudik. Itt az ideje, hogy megosszuk veletek azt a rengeteg tudást, amit a hangyabolyban évmilliók alatt felhalmoztunk. Hangyák mindent tudnak. Majdnem mindent. Elképesztő újabban milyen elvetemült fejdíszekkel képesek az állatok megjelenni a nyilvánosság előtt. Felszarvazva. A Földet évmilliók óta mi hangyák uraljuk. Természetesen akkor is ott lapultunk a fűszálak közt, amikor az emberek pár ezer éve nyakon csípték a vadon élő muflonok első példányait, hogy aztán a háziasítás révén mindenféle fura szerzetet állítsanak elő belőlük. A muflonok egyik kései leszármazottja Európában éldegél. Íme a rackajú. Nem egyszerű szarvakat, hanem igazi nyársakat növeszt a fején. A seregélyek okosan tartják a biztonságos távolságot az égnek meredő lándzsőerdőtől, és a földre landolnak. Onnét viszont már csak egy ugrás, és kezdődhet is a lakoma. A racka gyapja nyáron tele van élősködőkkel, legyek, kullancsok, nyűvek, mind-mind igazi ínyencfalat egy éhes seregély számára. Magyarországon, ahol a rackák élnek, nyáron nagy a forróság, így ezek az állatok megengedhetik maguknak, hogy gyapjú takaró helyett inkább szarvakat növesszenek maguknak. Északabbra viszont más a helyzet. Ez a sziget egy különös hely. Mindent beborít a harsogóan zöld fű, még a házak tetején is fű nő. Bőven van hát mit legelnie a Feröer-szigeti birkának. Errefelé az idő általában nagyon hideg és szeles, ezért az állat irtó vastag gyapjú takaróval rendelkezik. A gyapjú építőanyaga nem más, mint a szaru, vagy tudományosabban szólva a keratin. A keratin csoda egy anyag. A természet szeszélye szerint lehet belőle szőr, köröm, haj, vagy éppen szarv. A Feröer-szigeti birkák szarva kicsi, ami nem csoda. Ekkora szélfúvásban a gyapjúra kell a keratin, akár csak a földgolyó legtetején. Aki kíváncsi rá, hogy mire képes a szaru, ha gyapjúvá alakul, az üljön fel egy gépre, és tartson velünk Grönlandig. A pézsmatulok a nagy túlélő. Nem csak a jégkort élte túl, de azt is, hogy a jégkori ember a mamut sorsára juttassa. Sikerének kulcsa a gyapja. Ekkora hidegben a pézsmatulok nem sok szarút veszteget szarvakra. Valamekkora fejdíszre azonban neki is szüksége van. A szarv nem csak a bikák vetélkedésénél hasznos, de akkor is, ha a csordát valami veszély, például jegesmedve vagy sarki farkas fenyegeti. A pézsmatulok amúgy egy 4 lábon járó pénzes zsák. A fedőszőrei alatt lapuló gyapjú ugyanis annyira finom és olyan jól szigetel, hogy az emberek akár 1200-1500 dollárt is megadnak kilójáért. De nem ez az egyetlen szaru képződmény, amiért a kétlábúak egész vagyonokat hajlandók költeni. Mi hangyák alig győzzük hangoztatni, hogy az orrszarvúak tülke vagy szarva ugyanabból az anyagból van, mint az emberek körme, szaruból. Ez a tény
meghaladja egyesek felfogó képességét, és mindenféle varázserőt tulajdonítanak a tülökből készített poroknak. A következmény: az orrszarvúfélék a világ legtöbb táján vagy kihaltak, vagy a kipusztulás szélén tengődnek. Az utolsó példányokat az afrikai nemzeti parkokban fegyveres őrök vigyázzák éjjel-nappal. A hangyák javaslata azoknak, akik megveszik az orrszarvútülköt, rágják inkább a saját körmüket. Annak ugyanolyan lesz a hatása. Az egész élővilágban egyetlen olyan anyag létezik csupán, aminek keménysége vetekszik a szarujéval. Ez pedig nem más, mint a hangyák külső vázának fő alkotóeleme, a kitin. Kitinből csodálatos fejdíszek keletkezhetnek, példának okáért itt az európai tölgyerdők egyszarvúja, az orrszarvú bogár. Szerencsére a kitinnek senki sem tulajdonít varázserőt, így az orrszarvú bogár egész jól megvan állandó fegyveres kíséret nélkül. Akárcsak a szarvasbogarak, igazi, hatlábú óriások, akiktől még mi hangyák is tartjuk a tiszteletteljes távolságot. Nyár elején nem ajánlatos ujjat húzni a szarvasbogarakkal, ilyenkor a hímek különösen ingerlékenyek. Elhatalmasodott rágóikkal próbálják vetélytársaikat távozásra bírni. A függőleges fakéreg nehéz csatatér. Elég egy aprócska hiba, és az illető már is repül. Szó szerint. A hímek annyira belemelegednek a küzdelembe, hogy a nőstény felbukkanását már észre sem veszik. A felhevült szarvasbogárhím hirtelen nem is tudja, mit kezdjen a hölggyel. Zavarodottságában a legegyszerűbb megoldást választja. A jávorszarvas minden szarvasok legnagyobbika. A valaha látott legnagyobb bika testsúlya az 1 tonnát is megközelítheti, agancsának 2 méteres terpesztése pedig legalább ilyen impozáns. A szarvas agancs egyébként nem kitinből, sőt, nem is szarúból van, ez a fejdísz aféle csontkitüremkedés, így azon kívül, hogy nagyon erős, rendkívül nehéz is. Ekkora súlyt cipelni komoly kihívást jelent, ezért a jávorszarvasbika időnként pihenőt fúj. Habár agancsa még nincs, a borjú is jónak látja csatlakozni. A víz alatt a fejdíszeknek egész más rendeltetése van. Ez az apró tengeri pók például nem azért hord valamit a fején, hogy felhívja mások figyelmét, épp ellenkezőleg szeretné elkerülni a feltűnést. Az áramlatban ide-oda lengedező moszatdarab ugyanazt a szerepet tölti be, mint a levélhalnál az algaszerű fejlebeny, vagy a skorpióhal körvonalait feloldó rengeteg lebernyeg. Ezeknek az állatoknak egy célja van a fejdíszekkel: észrevétlennek maradni. A vízben érzi otthon magát a most következő óriás is. Igaz, egy kicsit várnunk kell rá, míg sikerül megpillantani a nádrengetegben. A vízibivaj a tulokfélék közé tartozó hatalmas házi állat. Körülbelül 6000 éve háziasították Ázsiában, és azóta Európában is elterjedt. Fejdísze azonban korán sem annyira impozáns, mint amivel egyik legközelebbi rokona büszkélkedhet. Ez itt egy szép, termetes, szürke marha. Egyetlen példány több füvet legel le egy nap alatt, mint egy egész hangyaboly. Nem csoda, ha ekkora étvágya van, a tehenek súlya fél tonna körül mozog, a legnagyobb bikáké pedig megközelítheti az 1 tonnát. A szarv állásától és alakjától függően létezik a szürke marhán belül bajuszos, csutakos, tülkös, pörge, tulipán, villás és nyársas. De az igazi nyársas szarvat nem itt,
hanem a fekete kontinensen kell keresni. Na igen, itt álljunk meg. Ezt nevezzük mi nyársas szarvnak. Egy gyönyörű, nyársas antilop. Koromfekete szarvai igazi lándzsák. Hosszuk a nagyobb bikáknál elérheti a 1,5 métert. Pompás fejdísz, aminek van egy nagy előnye. Hatalmas mérete ellenére is elég könnyű ahhoz, hogyha az antilop veszélyt érez, könnyen kereket tudjon oldani. A nyársas antilop nem panaszkodhat a szarv méretére, de van egy állat, ami még nagyobb fejdísszel büszkélkedhet. Ebben a nemzeti parkban több antilopcsordát és egy különös házi állatot tekinthetnek meg a látogatók. Itt él a tuszimarha, ami egy ridegen tartott szarvasmarhaféle. Szarvának hossza és vastagsága egyaránt messze felülmúlja a legnagyobb szürkemarha szarvát, nem beszélve a nyársas antilopokról. De mi hangyák aztán tudjuk, hogy a méret nem minden. Nézzetek csak ránk! Kicsik vagyunk, mégis erősek. Tartsatok velünk legközelebb is, és ne feledjétek, a hangyák mindent tudnak. Na jó, majdnem mindent.